Képzés és fejlesztés politikai fórumot tartottak Eperjeskén, melyen Perényi Zsigmond Európai Uniós fejlesztésekért felelős államtitkár elmondta, a megye országosan is kiemelkedő eredményeket ért el a pályázatok elnyerésében. Hozzátette, fontos, hogy az elnyert pályázatok határon átnyúlóak legyenek, és valóban szolgálják a közösségépítést. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye rendkívül sikeres pályázatásban, mert összesen 3600 projektet nyert meg ez a térség, ami szerintem egy rendkívül jó számot mutat. Illetve nem csak a toppos és ginopos pályázatokban sikeres ez a térség, hanem mivel ugye három határ is található Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, ezért a határon túli pályázatoknál is sikeresen szoktak pályázni a szabolcsi települések. Ez is egy nagyon fontos része az EU-s pénzeknek. Erre nagyobb hangsúlyt is kívánunk majd fektetni a következő ciklusokban. Tekintve arra, hogy nemzetpolitikai szempontokat is meg kell entetni az EU-s pályázatoknál. A fórumon elhangzott, a pályázati rendszer egyik nehézsége a kiírás és a kivitelezés közötti jelentős piaci áremelkedés. A térség országgyűlési képviselője Tilki Attila elmondta, a probléma napirenden van és a kormány dolgozik a megoldáson. A megye azon belül a választókerület a források lehívásában jól teljesít. Nyilván ugye nem kalkulálták be a települések, de nem kalkulálhatták be azt, hogy a megvalósítás, a megnyert pályázat és a megvalósítás között eltelt idő az egy komoly építőanyag áremelkedést is jelent. Bizonyos esetekben kellett a megyének többlet forrást lehívni a irányító hatóságoktól, a kormánytól, és így gyakorlatilag van olyan, mikor egy nap két topos pályázatból megvalósuló beruházást tudunk átadni. A rendezvény helyszínéül szolgáló Eperjeske polgármestere beszédében kiemelte, a pályázati rendszer nagyban segíti a kistelepülések fejlődését. A topos pályázat keretében külterületi utat sikerült építenünk. Ezzel összekötöttünk munkahelyet, illetve összekötöttünk a településhez tartozó egyéb lakott területet, illetve új orvosi rendelő megépítésére pályáztunk, és ennek a megvalósulása jelenleg még folyamatban van. Elfopos pályázat keretében sikerült a szegregátumban élők életkörülményének javítására pályázni. Ez a pályázat is jelenleg folyamatos. Pásztor Gábor hozzátette, a községben ugyan jelenleg is az önkormányzat a legnagyobb foglalkoztató erő, de a környék fejlesztésének köszönhetően egyre többen tudnak elhelyezkedni a munkavilágának egyéb területein is.